Sziasztok, én Tuszi vagyok, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy az Open Broadcaster-t hogyan töltsétek le. Most sajnálom, hogy ezt a videót csak Bandicam-mel tudom felvenni, de hát most ez van. Ugye megkapjátok ezt a linket a leírásban, erre rákattintotok, és ez fogja kiadni nektek. Akkor rámentek arra, hogy Download Installer. Itt nektek le is tölti, esetleg, hogyha valakinek majd miután rákattint és nem akarja letölteni, mert azt mondja, hogy kell hozzá egy Windows DirectX, akkor a kiadott oldalról csak egyszerűen töltsétek le, mármint alapból ki fog adni nektek. Nekem már ugye ez megvan. Itt tovább mentek, hogy Next, I agree, és itt szépen leinstallálja nekünk. Jól van. Finish, és itt is van az Open Broadcaster, akkor ezt ki is nagyítom nektek. Ezt adja ugye először ki. Most pár a beállítást is megmutatok nektek. A forrásoknál jobb klikkeltek, rámentek, hogy hozzáadás. Itt rámentek, amitre csak szeretnétek, hogyha egy bizonyos ablakot akartok, akkor erre mentek rá. Monitor felvétel, igen, ez a neve, és akkor itt beállítjátok, hogy kurzor felvétele, monitor, áttetőség, színkulcs, minden ilyet beállítottok, és ha ez van kipipálva, akkor a monitorotokat fogja felvenni. Itt még jobb klik, ami hasznosabb lehet, ez a játékfelvétel lehet, vagy hát amit még elég sokan. Igen, most éppen ezt választok itt, de viszont itt kiválaszthatjátok, majd ugye több dolog ki lesz adva, hogy itt a Chrome-ot vegye fel, vagy akármit, hogy felvehet. Itt a gyors billentyűket be tudjátok állítani, ha akartok valamit. És igazából ennyi. Ugye, ha kipipáljátok, amelyik ki van pipálva, azt veszi fel. Igazából itt még van pár dolog, de ezek nem annyira fontosak. Ezeket gondolom látjátok ti is, Escape, meg ilyenek. Akkor menjünk rá a beállításokra. Az általánosnál ugye a nyelvem az a magyar. Itt igazából ezt is be lehet állítani, hogy rákicsincsen arra a területre, hova kattintotok. Igazából itt ezt kell csak így bepipálni. Akkor a kódolást ezt igazából hagyjátok. Az adásbeállítás, ezt is hagyjátok, mivel ugye ti nem adást szeretnétek valószínűleg csinálni, mert mint én nem live voltam még, szóval én ezt nem tudom, hogy ezt hogyan kell. Én csak videózni szoktam vele. Jó, rámentek arra, hogy videó adapter, itt ugye ez, és nekem az jött be, hogyha 1.50-re van beállítva, mivel nekem ekkor lett szép a kép, nem tudom addig miért előtte, de előtte nagyon csúnya volt a kép. Az FPS-t itt beállíthatjátok. Audio, igen, elmentem a beállításokat. Igen, asztali hangeszköz, és itt be lehet állítani, hogy mikrofon. Szóval, hogy ugye nekem ez a mikrofonom, és hogy ezt. És itt, hogyha szeretnétek, hogy felvegye a mások hangját, akkor mind a kettőt pipáljátok be, szóval a gép hangját, meg Skype-oltok, vagy ilyesmi. Igen, itt semmire nem kell menni. A haladónál se, itt se. Mikrofon zajgátnál se, és itt se. Szóval igazából körülbelül ennyi. Igen, azt még be lehet állítani, hogy melyik gyors billentyűvel kezdődjön. Ugye ez. Itt a felvétel indításánál például én az F9-et szoktam használni. Szóval igen, ezt ti állítjátok most már csak be. És akkor szerintem tegyünk is egy próbát, most igen, közben itt is elindult a felvétel. Tegyünk is egy próbát, hogy akkor hogyan vesz fel az Open Broadcaster. Ja, még mielőtt letesztelnénk az OBS-t, azt elfelejtettem mondani, hogy a videóban hogyan tudjátok beállítani, hogy a fájlokat hogy érje el. Szóval itt tallózzátok, és akkor rá tudtok, ki tudjátok, például ugye a Fraps Bench-el, most mondok valamit, és itt a fájlt is tudjátok, ugye gondolom azért az MP4 az jobb. Rámentek, hogy mentés, ja, fájlnév, most
legyen most, igazából mindig ez lesz a fájl neve, szóval most beírtok egy W-t, mentés, és igazából ez is körülbelül ennyi, igen, a mentéseket azt hagyja meg, és még azt is elfelejtettem, milyen összeszeretlen vagyok most, hogy itt a videónál, hogyha képernyőt szeretnétek felvenni, akkor aero kikapcsolását azt állítsátok be. Hát itt is vagyok, ugye itt a próba felvétellel. Igen, itt be tudjátok állítani, hogy monitor, és akkor igazából ennyi. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, én Tuszi voltam, sziasztok!